Csak egy Dávid hiányzik. Körtalakítunk gyerekek, fogjátok meg egymás kezét gyorsan. Álljunk körbe, hagyd lássam. Szőlőskoszorot tegyétek le. Tedd le oda, nézzük a többihez. Luca! Oda a többihez. Luca, gyere ide! Gyerekek, mindegy, hogy kicsoda mellette. Nem. Kör kijátszik, csak egy Gabi hiányzik. Kör kijátszik, hiányzik. Mindenki játszik, ha Pannika is megfogja Betty kezét. Csendben. Ne húzzál már benne! Na gyerekek, ki ismeri azt a játékot, hogy lipám, lopom a szőlőt? Vici, hallgass már meg, mit mond Rita néni. Te ismered, Nóra? Hogy játsszuk ezt a játékot? Úgy, hogy valaki behajol csőszre, és ti meg lopjátok a szőlőt. Igen, gyerekek, tudja-e valaki, hogy ki volt régen a csősz? Milyen a Nóra! Nóra! Figyeljetek, a csősz az régen az a valaki volt, aki őrizte a szőlőst. Itt volt mindig a szőlős mellett, mikor már megérett a szőlő, és látjátok, hogy így könnyen be tudnak jönni az emberek a szőlőshöz, mert olyan nagy kerítés nem veszi körül, és volt olyan bizony, aki elvette a finom édes szőlőt, és a csősz ezektől védte meg a szőlőt, hogy tudjanak utána bort készíteni belőle. Tegyétek ki a kezeteket, és kiszámolom, hogy ki lesz a csősz, jó? Én nem akarom. Na, Mi nem akarsz Luca, kezedet tedd ki. Csősz. Egyik kezed elő, a másik a hátam. Na. Apa, Cuka, Funda, Luca, Funda, kávé, kaman, Luca, Cu, Funda, Luk, Funda, kávé, kaman, Luk. Jó? Gabi lesz a csősz. A csősz legugol középen. És mit csinál? Lehet kettő? Akkor számolok tovább. Apa, Cuka, Funda, Luca, Funda, kávé, kaman, Luca, Cu, Funda, Luk, Funda, kávé, kaman, Luk. Lesz egy nagy csőszünk, egy kicsi csősz, meg egy nagy csősz. Gugolj középre. Figyeljetek, két csőszünk van, úgyhogy nagyon kell figyelni. Ők nagyon őrzik a szőlőt, és akik állnak, azok pedig játékból a szőlőfürtök lesznek, jó? És lesz 3 kisgyerek, aki meg majd leszedi a szőlőt a szőlőfürtökről. Ők azok, akik régen beosontak a szőlősből, és leszedték a szőlőt, tőlük vitte meg a csősz a szőlőt. Legyen az egyik a délekkör, a másik Nóra és Ákos. Nincs meg, mert hideg van itt. Jó. És úgyis ez megy. Jó, rendben van. A körön kívül állnak, és amikor elkezdünk énekelni, akkor a szőlőszemekről, azaz bólatok, úgy csinálnak, mintha leszednék a szőlőt, és lopakodnak majd. A csőszök pedig elalszanak. Jó? Nem? És a végén pedig, amikor azt mondják a gyerekek, akik a körön kívül állnak, hogy tele a kiskosár, akkor felébrednek a csőszök, és megpróbálják elkapni ezt a 3 gyereket. Hajtsd föl, Gabi, a fejedet, meg Dominik. De ha elkapják, akkor... Akkor ők állnak be a körbe, jó? Akik elkapnak? Igen. És ha nem kapjuk Adélt, el, Ákost akkor és meg Nórát kell ászni. Igen, figyeljétek meg még egyszer, Dominik, Gabi, Adélt kell, Ákost és Nórát elkapni, jó? Mi megállunk a körben, vagyunk a szőlőfürtök. Gyereknek gondolom, Ugoljatok le, Ti meg ha feléd nem akartok, tudta, húzzatok hogy be, mit hogy meghalljuk. lopakodjatok, hogy észre ne vegyék a csőszöknek, elaludsz, jó? Lipám, lopom a szőlőt, Te maradj, csak a 3 az öreg csősz, furkós bot a kezében, kaskalap a fejébe, tele a kiskosár! Futás! Te maradj!
Jó A lenne. kör közepére beáll akkor Ákos, Nóra, Adél. és Adél. Gyere Adél. Adél, menj be. És nektek kell elkapni. Nem szeretnél, akkor Adél helyett beáll Panna. Játszással. De ez az Adél volt. Irányban. Ne, odaálljál ide. Majd lopd. Te vagy a szőlő, hát neked nem lehet elmenni. És kívül fog lopakodni Fenyvesi Lilla, Betty és Dorka. Te most voltál, de most Fenyvesi Lilla, Betty meg Dorka. Na mi meg Álljatok a éneklünk. körön kívül, jó? És ti fogtok lopakodni és szedni a Szőlőfürtök, segítsetek énekelni. Lipem, lopom a szőlőt. Menj el, Dorka. Dávid, te maradsz, te most szőlő vagy. Kezébe, vaskalap a fejébe. Gyere a kis hozzám! Dominik, te kint maradsz. Dominik, te nem vagy? Állnak, neki szaladtok, vigyázzatok. Betty, meneküljél. Hajrá, Betty! Hajrá! Hajrá! Nóra, fogó vagy, akkor Te se tudja, hogy miért szalad. Hajrá!